Jaj, de búsan süt az őszi napsugára, az aradi várt emlöcnek ablakára. Szánja azt a 13 magyar vitézt, ki a tömlöc fenekén a halálra kész. A magyarnál volt mindegyik generális, diadalmas, győzedelmes 100 csatán is. Bátran néztek szeme közé a halálnak, hiszen véle szem közt nem csak egyszer álltak. Elítélték sorba mind a 13-at, szőttek, fontak a nyakukba 1000 vádat. Elnevezték felségsértő pártütőknek, hogy a magyar szabadságért harcra keltek. Uram, fia, az ítélet akasztófa, mintha gyáva úton állók lettek volna, mintha nem volnának méltók egy lövésre, katonához, férfiúhoz illő végre. Jaj, de boldog, kit először nevezének, hogy a halált legelőször ülelné meg. Jaj, de bezzeg, kit végsőnek hagynak hátra, bajtársai szenvedését végig várja. Damjanicsot hagyták végső vértanúnak, hogy érezze terhét, kínját a bosszúnak. Kegyetlenül haragszik rá minden német, számtalanszor földig verte ők elméket. Ott állt köztük mankójára támaszkodva, mint egy dűlő télben lévő templomtornya. Mint vad tigris, mely vas közé vagyon zárva, ingerkedő gyermeksereg játékára. Körülnézett olyan hősen, olyan bátran, mintha volna honvédek közt a csatában. Bajtársai mind ott függnek már előtte, ő is indul, ő is megyen jobb életre. És megállt az akasztófa közelében, megöleli, megcsókolja keservében. Isten hozzád, szabadságom keresztfája, rajtad halok meg, hazámért nem hiába. Sűrök forog már a hóhér a kötéllel, számolni egy magyar vitéz életével. Damjanics meg így kiáll fel nyugalmában, vigyázz, fattyú, fel ne borzold a szakállam. Aradi vár, Aradi vár halál völgye, híres neves magyar hősök temetője. Teremjenek határidon vérvirágok, felejthetetlen legyen az ő halálok. Teremjenek határidon vérvirágok, felejthetetlen legyen az ő halálok.